Napsütéses időben tartották meg a palotavárosi forgatagot, ezúttal a palotavárosi központi parkban. A rendezvényen minden korosztály megtalálhatta a számára megfelelő programot, a családokat népi játékok, buboréksóv, arcfestés és kézműves foglalkozások várták, de ingyenes vércukor és vérnyomásmérés is volt. Az esemény főműsorszáma Buk Tibor koncertje volt, amire Varga Tamás Székesfehérvár országgyűlési képviselője is kilátogatott. Azt gondolom, hogy ez egy jó kezdete ezek a városrészi rendezvények, és most Balogh Gergely képviselő jelölt támogatásával és védnökségével itt vagyunk a palotavárosi központi réten, és hallgatjuk Buk Tibort, azt hiszem, hogy a nézők is hallhatják. Szóval szeretnénk, hogyha ezt tudnánk folytatni és találkozni az itt élőkkel, és itt a környékbeliek eljönnek, és tudunk nekik is örömet szerezni. Ahogy azt előzetesen várni lehetett, Buk Tibor koncertje nagyon sok embert mozgatott meg. Mint mondja, mindig nagy öröm Székesfehérváron fellépni. Fehérvár tulajdonképpen a második otthonomnak tekintem. Itt születtek a gyermekeim, itt voltam színész 13 évig, és hát én nagyon szeretem az itteni embereket, tehát hogy igen, én itt hazajövök. Buk Tibor koncertje mindenkit táncra perdített, és remek hangulatban záródott a palotavárosi forgatag.